Vikár Sándor zeneiskola egyik tanára és tanítványa szólaltatott meg lengyel dallamokat a Váci Mihály Kulturális Központban. A Városnap alkalmából nyílt itt fotókiállítás, amely Bielszkó Biala sokszínűségét hivatott bemutatni. Dél-Lengyelország gazdaságilag egyik legfejlettebb városa 2018-ban lett Nyíregyháza testvérvárosa. Sok műemlék található itt, mely közül számos az Osztrák-Magyar Monarchia fővárosának a stílusára utal, ezért is nevezték a Habsburg Monarchia szélén fekvő várost Kisbécsnek. Az építészeti csodákat pedig azóta is őrzik, egyik különlegessége egy hatalmas bevásárlóközpont. Össze van épülve egy 4 csillagos szállodával, az út két oldalán ilyen hídon lehet átmenni, de nem az a érdekesség ennek a bevásárlóközpontnak, hogy lehet benne vásárolni, és nagyon nagy mozival mindennel, hanem van ott egy kis tér. És a téren van két olyan figura, akit az én korosztályom minimum, de lehet, hogy még tőlem fiatalabbak is ismernek. Ott van Lóka és Bolkának a kis bronzba öntött szobra, ugyanis Bielszkó Bialában rajzolták ezt a két figurát, mint ahogy ott gyártották a kis Polszkit is a mi fogalmaink szerint, a Polszki P126-os modelljét, ezt a picit, ami mindig is pöfögött és hangos volt az utakon. Ez egy olyan sziléziai város, amely egy elég régi, sőt régi város, van még váruk is, egy várnegyed, van egy olyan részük, amely nagyon hasonlít Budához, olyan utcaszerkezettel, olyan házakkal. A sokszínű kulturális életet és a természeti adottságokat is visszaadják a kiállított fotók, amelyeknek szervezése még tavaly elkezdődött. Jött az 5 éves évforduló, és mivel ugye az önkormányzatoknál sok feladat van, sok kiállítás van, sok minden van, ezért tavaly elkezdtük, és kértük őket arra, hogy valamit hozzanak már, elmutassanak be magukból. Mi szeretnénk ezt egy kicsit erősebben a rivaldafénybe tenni, vagy megmutatni, és akkor elküldtek, hoztak egy ilyen kis fotósorozatot Bielszkóról, amilyen kevcsináló. A Bielszkó Biala Város a hegyekben című fotókiállítás május 29-ig látható a Váci Mihály Kulturális Központ emeleti galériájában.